Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! A mai videónkban lecsó sertéskarajt készítünk, tartsatok most is velünk! Itt láthatjátok a hozzávalókat. 5 szelet újnyi vastag sertéskaraj, 4 zöld paprika és 4 húsos paradicsom, 5 közepes fej vöröshagyma és 4 gereszt fokhagyma, sertészsír, valamint a fűszerek, só, bors, piros paprika és egy kis paprikakrém. A karajszeleteket megloffolgatjuk, de nem kell túl vékonyra püfölni, mutatjuk, hogy mi milyenre szoktuk. Szeletelés előtt mi nem szedtük le ezt a fehér hártyát, most viszont bevagdossuk néhány helyen, hogy kérgesítéskor ne pöndörödjön fel a hús. A kikloffolt hússzeletek mindkét oldalát sózzuk és borsozzuk. A hagymát nem sajnáljuk a lecsóból, ezek a hagymák a közepesnél talán picit kisebbek, 5 fejet kockázunk fel. Mi ezeket a hosszúkás, San Marzano jellegű paradicsomokat használjuk, megszúrjuk 1-2 helyen, betesszük forrásban lévő vízbe 1 percre, és utána látható is, hogy gyönyörűen már pöndörödik lefelé a héja. Jöhet a paprika, kiszedjük a csumáját, lecsípjük a végét, mi a nagyobb ereket is ki szoktuk szedni belőle, és úgy vágjuk nagyobb kockákra. Itt a tenyeremben látszik, hogy mi mekkora méretűre vágjuk. Na hát ilyen szépen jön lefelé a héja a paradicsomnak. Nagyon hálás ez a húsparadicsom, a csumarésznél is csak minimálisat kell kivágni, utána jöhet a darabolás. A húsok befűszerezve, a hagymák, paprikák, paradicsomok összevágva, most már belecsapunk a lecsóba. Azzal kezdjük, hogy egy jó nagy evőkanálnyi forró zsíron egy kis kérget pirítunk a húsokra. Egy-két perc után, ha megkapta a szép színt, nyugodtan alá is lehet közben kukkantani, megfordítjuk, és a másik oldalán is elvégezzük ugyanezt. Jöhet is a másik 2 szelet. Ne komolytalankodj, feküdj bele rendesen. Pár perc alatt el is készültek a húsok. Már most gyönyörűek, pedig még csak az elején tartunk. Amíg a lecsó alap elkészül, ők alufólia alatt várakoznak.
Ugyanezen a zsíron pirítom le a hagymát. Hamarabb összeesik a hagyma, ha ilyenkor adok hozzá egy teáskanálnyi sót. Nézzétek csak, a lekérgesített húsok után maradt zsír ilyen szép színt ad a hagymának. Jöhet is az apróra vágott fokhagyma. Amint megcsapja az orrunkat a fokhagyma illata, tesszük is bele a paprikát. Mi nem egyszerre tesszük bele a paprikát és a paradicsomot, a paprika 10 perc előnyt kap. Addig még a fedőt is rátesszük, hagy puhuljon. Na, letelt a 10 perc, látjátok milyen szépen összeragyott? Most már hozzáadhatjuk a paradicsomot is. Miután ezt jól összekevertük, jöhet is a fűszerezés. Mivel a hagyma is kapott már egy jó teáskanál sót, és a paprikakrémünk is igen sós, ilyenkor mi már csak egy fél teáskanál sót teszünk bele. Jöhet ugyancsak fél teáskanál bors, piros paprikából viszont mehet bele egy púpozott teáskanállal. És itt a nagy kedvencünk, a paprikakrém, ebből egy bő teáskanállal teszünk bele. Így, hogy immár a fűszerek is benne vannak, még egy negyed óráig fogjuk a lecsót rotyogtatni. Le is telt ez a kis idő, ilyenkor adunk hozzá egy kis vizet, nem kell sokat, 1-2 decit, és beletesszük a hússzeleteket. Természetesen a húsnak ezt az ízletes levét is hozzáöntjük. Ügyesen eligazgatjuk őket, hogy a húsokat teljesen ellepje a lecsó. Ha ezzel meg vagyunk, lefedjük, a hús puhulására körülbelül egy fél órát szánunk. Amíg a hús puhul, a köret is elkészül. Nekünk a lecsós szelethez leginkább a rizs illik, azt már meg is pároltuk. Kevés zsiradékon megfuttatjuk az apróra vágott petrezselymet, és ebbe forgatjuk bele a rizst. A köret meg is van, kukkantsunk rá a húsra. Szűk fél óra telt el, micsoda illatok! Megkóstoljuk. Isteni finom, nekünk a fűszerezése pont jó. Ellenőrizzük a húst, nézzétek, vajpuha! Már nem is tesszük vissza a fedőt. Néhány percet adtunk még neki így fedő nélkül, ez alatt sűrűsödött, ilyen lett. Ha valaki nem szeretné a húst mellőzni, ugyanakkor friss nyári ízekre is vágyik, ez a lecsós sertésszelet remek választás. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!